Los Angeles és San Francisco után most valami teljesen más következik. Méghozzá a vadnyugat. És hát őszintén szólva talán ez volt az egyik legemlékezetesebb és legizgalmasabb része az utazásunknak. Úgyhogy tartsatok velem és fedezzük fel együtt a vadnyugatot. Az utazásunk előtt egy éjszakát még Vegasban töltöttünk. Na és ez volt az első szállásunk itt Las Vegasban, mindössze kb. $50. Szép nagy, igazi motel. Mennyire tipikus, nagyon durva. És egyébként itt van a Sphere is, és indulunk is a Grand Canyon felé. Ami Vegastól kis ilyen 5 órányira van, ezért érdemes korán elindulni. Mivel az utazás elég hosszú, a mi tervünk az volt, hogy amint elhagyjuk Las Vegast, megállunk az első dinerben megreggelizni. Viszont azzal egyáltalán nem számoltunk, hogy az utazás nagy részét a semmi közepén töltjük, így az első ilyen hely konkrétan 2 óra után bukkant fel. Megálltunk Kingsmanben egy jó amerikai reggelire, és hát ez a mennyiség, ez durva. Ez valami csirke, tojás, pancake, meg egy jó mexikói omlett. Na, ez a reggeli, ez nagyon jó volt, és mindössze $36 került kettőnknek, úgyhogy elég jó ár volt. Gyorsan körbenézünk Kingmanben, aztán folytatjuk az utazásunkat a Grand Canyon felé. Kingman egyébként egy klasszikus kisváros a Route 66 mentén. Viszont régen egy fontos vasúti csomópont volt, így ez a régi amerikai hangulat még ma is érezhető rajta. Úgyhogy nem is csoda, hogy sokan itt állnak meg Vegas és a Grand Canyon között pihenni egyet. Micsoda kis vonatocska! Route 66, 66-os út, a 66-os út mellett. Ezen kívül még egy gyors tankolásra meg kellett, hogy álljunk. Na, valaki egy jó kis nyalókát. Elég durva egyébként, hogy szinte kilométerenként hevernek a hőtől szétrobbant gumik útközben. Na de közben meg is érkeztünk a Grand Canyonhoz, ahová a belépőautóval $35 volt, de ha több nemzeti parkot is megnéznétek, akkor érdemes inkább a $80 éves National Parks Pass-t megvenni. Na, egy jó 4 óra alatt meg is érkeztünk a Grand Canyonba Las Vegasból, és bár a legtöbb ember azt hiszi, hogy ez a világ legmélyebb szurdoka, igazából nem az, ugyanis ez Tibetben van, viszont ez a legszélesebb, hiszen 446 km széles, ami nagyon durva. És egyébként több mint 2 milliárd éve keletkezett a Grand Canyon. Mindezek mellett a NASA is így gyakorolta az Apollo küldetését, ugyanis a felszíne hasonlít a Holdéhoz. Az egyébként vicces, megint jön valami füst, tehát bármerre járunk, az alacsony láthatóság követ minket. Pont mint a Golden Gate-nél, vagy Rióba, a Krisztus szobornál. Most is, de ettől függetlenül gyönyörű. Ez itt mögöttem pedig a Desert View Watchtower kilátó. És nézzétek, milyen gyönyörű kilátás van innen is a Grand Canyonra. Nem semmi. Na, eddig ez volt a legszebb. Milyen volt? Igen. Hogy tetszett? Nagyon szép. Igen, eddig ez a kedvencünk. Tényleg olyan gyönyörű kilátás volt a kanyonra, hogy hihetetlen. Ide mindenképp gyertek el, Desert View Watchtower. Na, menjünk tovább. Szóval az van,
hogy ahogy Las Vegas-tól a Grand Canyonig vezettek, az is nagyon szép, viszont most ez a Grand Canyontól a Horseshoe Bending, tehát ez figyeljétek, ez lenyűgöző. Már vagy 15 perce várunk, hogy jöjjön a felvezető autó, vagy nem tudom micsoda. És pedig csak 20 percre vagyunk. Na mindegy. Ez a forró meleg egyébként nagyon durva. 2 perc alatt úgy kiszáradsz ettől, hogy az csak sokkal durvább, mint mondjuk egy párás, trópusi éghajlat. Itt egyszerűen nem érzed, de mégis nagyon meleg. Amúgy már itt vagyunk a Horseshoe Bendnél. Ahova a belépő egyébként $10 került, és nagyjából egy 10-15 perces séta vezet a kilátóhoz. Viszont amikor meglátjátok a kilátást, az minden pénzt megér. Mennyire durva. Innen pedig még mindig egy jó 2 órás út várt ránk, így a vacsorát is a kocsiban fogyasztottuk el. Felkeltünk, hogy megnézzük a napfelkeltét itt a Monument Valley-n. Szerintem abszolút megér, tehát nézzétek meg, hogy néz ki ez a hely. Nagyon durva. Monument Valley. Gyönyörű. Ez a hely egyébként ismerős lehet a klasszikus vadnyugati filmekből, de még a Forrest Gumpból is, hiszen itt hagyta abba a futását Forrest. Tegnap elég későn érkeztünk meg ide a Monument Valley-ba, viszont azt kell, hogy mondjam, hogy ez a szállásunk az eddigi legjobb szállás. Igaz, több mint $200 egy éjszaka, de van egy külön házunk, és nézzétek, hogy milyen a kilátás. Tehát egyrészt itt mögöttem szikla, gyönyörű, és utána pedig, hogyha itt körbefordulunk, ez pedig itt a Monument Valley. Tehát egyszerűen lenyűgöző, gyönyörű, szép ez a hely. Úgyhogy minden dollárt megér. A Monument Valley egyébként a Navajo nemzet területéhez tartozik, és ez a hely szent terület számukra. Ők úgy hívják, hogy Chee-Bee-Ninch-Gay, ami nagyjából annyit jelent, hogy a sziklák völgye. Innen pedig egy jó 6 órás út várt ránk vissza Las Vegasba. Itt vagyunk az Antelope Canyonban, és Bea talált egy nagyon jó alternatívát az eredeti túra helyett, ami egyébként fejenként 120 vagy $130 kerül, mert csak túravezetővel lehet bemenni. És ez pedig ingyen van, egy 5 perces sétára a Shell benzinkúttól. Nézzük meg, elég jól néz ki. És közben el is érkeztünk a videón végéhez, de ne feledjétek, hogy van egy nyereményjáték, aminek a részleteit a San Franciscóról készült videómban találjátok meg, úgyhogy menjetek oda, nézzétek meg és jelentkezzetek rá. A sorsolás pedig október 1-én lesz. Amennyiben pedig tetszett ez a videó, kérlek dobjatok egy lájkot, hiszen ezzel tudjátok segíteni a munkámat,
Iratkozzatok fel a csatornámra, ha még nem tettétek, hiszen folyamatosan jelentkezek új tartalmakkal, és írjátok meg kommentben, hogy ti hova mennétek el a legszívesebben Amerikában. Köszönöm a figyelmeteket, hamarosan találkozunk. Addig is, sziasztok!